Mindenki Akadémiája színpadán Domokos Marian, népmesekutató. Szeretettel köszöntök mindenkit. Egyszer egy egyetemi professzorom azt mondta, hogy a mesekutatónak a bélyeggyűjtő, a könyvelő és a nyomozó lelki alkatával egyaránt kell rendelkeznie. Mindezek közül én leginkább a nyomozóival tudok azonosulni. Több mint 10 éve kutatom a magyar népmese szövegeket. Mesélek nektek az állatok nyelvén tudó juhászról. Ahogy mentem, mendegéltem, egyszer csak elértem Pelegre. Ott ki volt kötve a jászolhoz sok szép mese. Ezek közül a mesék közül elhoztam nektek a legszebbiket. Az óvónő népmesét mond a veszprémi Bóbita óvodában. Bábokkal játssza el a történetet a körülötte ülő gyerekeknek. Bár a népmesék annak idején főként felnőtteknek szóltak, ma a gyerekirodalom jelentős részét képezik. Szóval egyszer volt, hol nem volt. Domokos Marian jogász, folklorista, főként a népmesegyűjtés és kiadás történetét kutatja. Gyerekkorában szülei gyakran meséltek neki, édesanyjának egy különleges mesebélyek gyűjteménye is volt. Ennek ellenére sosem gondolta, hogy felnőttként ezzel foglalkozik majd. Mint mondja, minden évben más szeretett volna lenni, hol rendező, hol színész, máskor meg régész. Nagy hatással volt rá gimnazistaként Rutkai Miklián Eszter, finnugrista nyelvész néprajzkutató előadása. Hozott nagyon sok érdekes tárgyat, és azt hiszem, hogy én a hattyú prém miatt mentem néprajzszakra. Ma is emlékszem rá, hogy olyan puha anyagot soha életemben nem fogtam. A kezem súlyát éreztem, most is emlékszem rá, hogy rátettem a hattyú prémre a kezem. Harmadéves volt az egyetemen, amikor az egyik professzora az akadémiai könyvtár kézirattárába invitálta. Ez a különleges hely adott inspirációt Mariannak a népmesekutatáshoz. Valaki nem szokott 19. századi forrásokkal foglalkozni, az szerintem nem tudja elképzelni, hogy milyen intellektuális izgalmakat jelent lapozgatni ezeket a poros kéziratokat. Nekem nagyon-nagyon megdöbbentő volt az, hogy teljesen más képem volt a népmesékről korábban, mint amilyen kép ezekből a kéziratokból kirajzolódott. Domokos Marian kisfia, másfél, kislánya 4 éves. Népmeséket ritkán olvas nekik lefekvés előtt, inkább együtt találnak ki történeteket. Előfordul, hogy a kislánya le is rajzolja a mese szereplőit. Mariannak nincs kedvenc népmeséje, de van olyan, amelyik közel áll a szívéhez. Nyilván, hogyha nagyon sokat gondolkozok, akkor lehetne kiemelni nem egyet, hanem 40-et, de most egyetlen egy olyan meseszöveg van, amit jobban szeretek, mint a többit, és ez a Hetet egy csapásra című mese, de ez csak azért, mert a kislányomnak a kedvenc meséje. Hát ő hatalmasokat hahotázik rajta, amikor olvassuk neki. A népmesekutató családjával Veszprémben él, de munkája miatt gyakran jár Budapestre. 2 kicsi gyerek mellett nem könnyű beosztani az idejét, de férje és édesanyja sokat segít. Természetesen a gyermekei rendkívül fontosak az életében. Tőlük minden nap tanulok, meg azt hiszem, hogy rettenetesen töltenek, motiválnak. Hát elég a másfél éves kisfiamnak egy új szót mondani ahhoz, hogy amit eddig még nem hallottam tőle, ahhoz, hogy mondjuk én napokig ettől így boldog legyek. Tudják önök azt, hogy mennyi 19. századból fennmaradt kiadatlan mesekézirat van? És azt, hogy ezeket kik és hogyan gyűjtötték? Bízom abban, hogy előadásomból ez is ki fog derülni. Mariant a népmesékben nem feltétlenül a cselekmény érdekli. Ő más oldalról közelíti meg ezeket a történeteket. A szöveg úgy érdekel, mint valami, ami a szóbeliségben elhangzik, aztán az írásbeliségbe áttevődik, és az a folyamat, ami a kettő között van, az érdekel. Mi történik azzal a valamivel, amiről mi azt gondoljuk, hogy a szóbeli népmese lehetett, annak a folyamatnak a során, amíg az olvasó elé kerül. Ez a 19. századi szöveglejegyzés és gyűjtési módszertan számomra, ez a nagyon izgalmas. A kutató időközben a jogi egyetemet is elvégezte. Mese és filológia című könyvében a folklór és a szerzői jog kapcsolatát is boncolgatja. Munkáját a Magyar Tudományos Akadémia az Akadémiai Ifjúsági Díjjal ismerte el. Jelenleg a 19. századi úgynevezett
ponyvanyomtatványok feltárásán dolgozik. Ugyanakkor munkatársaival együtt Arany László 1862-ben megjelent népmese gyűjteményével kapcsolatban is fontos feladatot kapott. Ennek az kiadott kötetnek megvannak az akadémiai kéziratárban az eredeti kéziratai, amit nem Arany László, hanem Arany Jánosné, illetve Arany László nővére, Arany Julianna rögzítettek, és a szövegek nem azonosak. Kollégáimmal készítjük elő a kritikai kiadást. Ez a kiadás egyszerre fogja tartalmazni a kéziratos szövegeket, átírva, és a kiadottat, jelezve a szövegmódosításokat. Ehhez készítem a jegyzeteket jelenleg. Domokos Marian szerint a gyerekek manapság többször találkoznak a népmesékkel, de ezek a különleges történetek ugyanúgy szólnak a felnőttekhez is. Hogy miért változott meg, miért esett ki a felnőttek világából a népmesék? Szerintem nem esett ki, szerintem ugyanúgy megvan, ugyanúgy benne van, szerintem ugyanúgy ezekkel a szövegekkel együtt élünk. Csak valahogy így felülírta a gyerekirodalom ezt az egész történetet. Szerintem ugyanúgy a népmese az szerintem mindenki számára hordozhat értéket, tartalmat és szórakoztatást. A pódiumon Domokos Marian és témája a népmesék történetisége. Magyar népmesék a 19. században. A 19. századi magyar népmese szövegek gyűjtésével kapcsolatban három dolgot szeretnék hangsúlyozni. Az egyik az, hogy ez egy hihetetlenül izgalmas korszak. Nagyon izgalmas az a folyamat, ahogyan felfedezték a népmesét, és beillesztették a folklorisztikai műfaj hierarchiába. Másrészt nagyon fontosnak tartom azt kiemelni, hogy a népmese alapvetően történeti műfaj. Harmadrészt pedig úgy vélem, hogy a népmesét kizárólag mint szöveget lehet megközelíteni. De nézzük, mi is az, hogy népmese. Nyilvánvalóan mindenkinek van valamilyen viszonyulása a népmeséhez. Ez általában ma pozitív, vagy azért, mert a saját gyerekkorunk jut eszünkbe róla, vagy azért, mert a gyerekeink jutnak eszébe róla. De gyorsan szeretném ehhez hozzátenni azt, hogy a népmese nem mindig volt gyerekeknek szóló műfaj. Ez egy hosszú kultúrtörténeti folyamat eredménye, hogy a polgárosuló társadalmi középosztály gyermekeinek egyfajta speciális kulturális termékévé vált a népmese, mely a szocializációt segíti, értéket és normát közvetít. El kell mondanom azt, hogy időnként az az érzésem, hogy a népmese olyan, mint a foci vagy a gyereknevelés. Mindenki azt hiszi, hogy ért hozzá. Ma talán egy kicsit divat is misztifikálni a népmesét. Divat úgy gondolkozni a népmeséről, hogy valami öröktől fogva létező, időtlen műfaj, ami minden tudást magában foglal, szinte gyógyító ereje van, szinte már szakrális. De szeretném hozzátenni, hogy a népmeséhez való érték és jelentéstársítás időben történetileg változó folyamat eredménye. Nem mindig volt kiemelt műfaj a népmese, nem mindig volt érték a népmese. Csak nagyjából 150-200 éve kezdődött el az a folyamat, amely hatására ma értékként fogjuk fel a népmesét. Ha a folklistát kérdezik arról, hogy mi a népmese, akkor azt fogja mondani, hogy népköltészeti műfajcsoport, prózai népköltészeti műfajcsoport több műfajt foglal magában. Például az állatmesét, például a legendamesét, a hiedelemmesét, formulamesét, de talán legtöbbünk számára mégis a tündérmese jelenti az igazi népmesét. A tündérmese az a műfaj, amely csodás természetfeletti hősök, emberfeletti lények csodálatos kalandjait meséli el. Hangsúlyozni szeretném, hogy a folklorisztika számára a népmese szóbeli műfaj, szájhagyományban él. Ugyanakkor azt is nagyon fontosnak tartom elmondani, hogy Európában, az európai írásbeliségben már évszázadok óta jelen van a népmese rögzített szövegként. Mesegyűjteményekben, ponyvanyomtatványokban terjed, és könnyű belátni, hogy nyomtatott szövegként sokkal szélesebb társadalmi rétegekhez jut el a meseszöveg, mintha csak egy lokális közösségben elhangzó meséről lenne szó. Most nincs módom arra, hogy bemutassam részletesen az európai mesekutatás főbb állomásait, csak utalni szeretnék arra, hogy például a 16. századi Itáliában, vagy a 17. századi Franciaországban kifejezett divatja volt a tündérmese írásnak. Ezek a szövegek, ezek a mesék, ezek a gyűjtemények a 18. század folyamán eljutottak német nyelvterületre, és onnan pedig nyilvánvalóan hatással voltak a magyar meseismeretre.
Hogyan ismerjük meg a népmeséket? Végig gondoljuk, csak úgy tudunk egy népmeséhez hozzáférni, hogyha azt valaki számunkra írásban rögzíti, archiválja. A népmese és az írásbeliség szerepe nem csak a terjedésben van jelen, hanem akkor is kardinális kérdés, amikor a szóbeliségből az írásbeliségbe áttevődik a szöveg médiumváltás során, hiszen csak mint szöveg válik tanulmányozhatóvá, általunk vizsgálhatóvá, elérhetővé a népmese. Visszatérve arra, hogy számomra mit jelent a népmese, nekem elsősorban a népmese szöveget jelent. Méghozzá kulturálisan és társadalmilag beágyazott szöveget, amely történetileg időben alapvetően meghatározott. Nézzük meg most azt, hogy hogyan jön létre a népmese. Pici lépéssel hátrébb menve, először is az a kérdés, hogy miért jön létre, miért kezdenek el meseszövegeket lejegyezni. Nálunk ez a nemzeti irodalom megteremtésének a jegyében, a nemzeti önmeghatározás jegyében ment végbe. Az irodalmi népiességgel volt ez összefüggésben, amikor az volt a cél, hogy a néphagyományt és ezen belül a folklórepikát beleemeljék a nemzeti kultúrába. Mint említettem, kitüntetett műfaj a tündérmese mondjuk 150 éve, nálunk viszonylag későn, megkésve és szorványosan indulnak el a meseközlések, egyáltalán a mesegyűjtés és a meseközlés. Ugyan tudunk arról, hogy már a 18. század végéről maradtak fenn meseszövegek, ezeket a folklorisztika bizonyos fenntartásokkal népmeseszövegekként azonosított. Ugyanakkor el kell mondani, hogy módszeresen és rendszeresen népmese szövegek gyűjtése és közlése csak a 19. század közepétől indul meg. Az első mesegyűjtemény az 1822-ben Gál György által megjelentetett mesegyűjtemény volt. Ez német nyelven tartalmazta a magyar meseszövegeket. Az első magyar nyelvű népköltészeti műfajantológia, melyben a népmese már valóban értékként jelent meg, az 1840-es évek legvégén három kötetben Erdélyi János szerkesztésében a Népdalok és mondákban jelent meg. Innentől kezdve pedig egyre felgyorsulnak az események. Az 1850-es évektől körülbelül 10 év alatt több mint 10 kötet népmese gyűjtemény jelent meg, ami a korábbi évek szorványos mese közleményeihez képest óriási fejlődést, óriási dinamikájú fejlődést mutatnak. Hogy csak a legismertebbeket említsem, Merényi László mese gyűjteményei ekkor jelennek meg, Arany László klasszikus népmese gyűjteménye ekkor jelenik meg, illetve Kriza János székely népköltési gyűjteménye is ekkor jelenik meg. Hogy jön létre a népmese szöveg? Tételezzünk fel egy olyan sort, melynek a kezdőpontjában a mesélő áll, a végpontján pedig az olvasó. Közbülső lépcsőfokokat pedig a lejegyző, a gyűjtő, a kiadó és a szerkesztő testesítheti meg. Mit tudunk a korabeli mesélőkről? A 19. századi mesélőkről sajnos nem tudunk túl sokat. Azt tudjuk, hogy nem csak a vidéki agrár népesség mondott mesét, városi környezetben is volt mesemondás, cselédek is mondtak meséket, kollégiumi mesemondás hagyományáról is van ismeretünk, katonák is meséltek. Az, hogy a mesélő egyéniséget a folklorista vizsgálatának középpontjába állítja, csak a 20. század második felében következik el, amikor is a budapesti, vagy másként egyéniségkutató iskola hatására válik fontossá a mesemondó egyénisége. Ezért is tartottam unikumnak, ezért is tartom fontosnak, hogy a hátam mögött található mesélő ábrázolást bemutassam önöknek, ugyanis tudomásom szerint nincsen más korabeli mesemondó ábrázolásunk. Őt Gotthárd Gergelynek hívják, ez egy hiteles ábrázolás, egy fénykép felvételről készült fametszet. Gotthárd, vagy másképpen Pucok Gergely, mert hogy picike volt, és székelyesen a picike puckot jelent, ő székelyföldi vándorcigány mesemondó volt. Róla úgy tudjuk, hogy jó mesemondó volt, Kriza mesegyűjteményében maradtak is fenn szövegei, de voltak kevésbé jó mesemondók is. Arany János egy nagyon nagy hatású bírálatában legitimálta azt az elvet, hogy a gyűjtő, hogyha kevésbé jó mesemondót talál, beleavatkozhat a szövegbe. Azt mondta, hogy elmondásban követheti a mesemondót a gyűjtő, de költésben nem, ami azt jelenti, hogy cselekmény szinten nem avatkozhat bele a szövegbe, de stílusában, elmondásban igen. Ugyanis azért lehetett ezt megtenni, mert a végcél egy esztétikailag tökéletes szöveg volt. Hogyha nem találták ezt az esztétikailag tökéletes szöveget, akkor megteremtették.
A korabeli gyűjtések általában gyűjtési felhívásokon keresztül történtek. Volt egy-egy szervezet, amely koordinálta, egy gyűjtést koordináló szervezet, vagy egy-egy nagyobb hatású gyűjtést koordináló személy, kulturális, szellemi elit, egy prominens képviselője, aki rendelést tett arra, hogy küldjenek be hozzá a számára népmese szövegeket. Már a felhívás megfogalmazása is orientálta a gyűjtőket. Azt meghatározta, hogy mit gyűjtsenek, némileg azt is, hogy hogyan gyűjtsenek. Nézzük meg a szituációt, magát a gyűjtési szituációt. Kik voltak a korabeli gyűjtők? A populáris és az elit réteg közötti tipikus közvetítő közeg ebben az időszakban a papok, a falusi papok és tanítók voltak. Képzeljük el, hogy milyen mesterséges ez a szituáció, amikor a tiszteletes úr, a tekintetes úr elmegy a mesemondóhoz, bekopog, és szeretne gyűjteni tőle meseszöveget. Már ez egy annyira természetellenes helyzet, hogy nyilvánvaló a mesélő öncenzúrát fog végrehajtani, szelektál, nem azt mondja, nem úgy mondja, mint mondjuk a gyűjtő jelenléte nélkül azt tenni. Tehát a gyűjtő személye, mindezzel azt akarom mondani, alapvetően befolyásolja a szöveget. Nézzük meg a rögzítést, hogyan rögzítették a népmese szövegeket. Ugye ebben a korszakban nincs hangrögzítő eszköz, tehát hangszerinti hűségű, szó szerinti hűségű lejegyzésről nem lehet szó. Két fő módszert alkalmaztak a gyűjtők, volt egyrészt az emlékező gyűjtés, ez azt jelenti, hogy nem is feltétlenül volt helyszíni terepmunka a háttérben. Lehet, hogy egy korábbi, egy sokkal korábbi, esetleg évtizedekkel korábbi tapasztalatára visszaemlékezve fogalmazta meg a gyűjtő, a lejegyző, a meseszöveget otthon, íróasztal mellett. Másik módszernél van helyszíni terepmunka, ez az, amikor diktálja a mesemondó a szöveget. Kétféleképpen lehet ugye ezt megvalósítani, vagy a beszédtempót lassítatják le nagyon, vagy az írássebességet gyorsítják föl. Nyilvánvaló az, hogy minden esetben, az említett módszerek mindegyik esetében valamiféle vázlat, valamiféle piszkozat lesz a lejegyzés kiinduló pontja. Ezt tisztázatokban kell átfogalmazni. Aztán a gyűjtő, a gyűjtést koordinálónak, amikor elküldi a szöveget, nyilván változtat rajta, a sikamlós részeket kihagyja, szelektál. Kiadvány szerkesztője, nyilván ő is szelektál, ő is változtat, ő is a kötet és szerkesztői koncepcióknak megfelelően egy picit módosít a szövegen, és végül mindezt az olvasó elvárásához igazítják. Tehát szó, ami szó, azt szeretném hangsúlyozni, hogy minden 19. századi népmese szöveg mögött írásbeli szövegvariánsok sorozatával kell számolnunk. Ezek a szövegvariánsok, amikor végül egy tisztázat formájában, nyomtatvány formájában megjelennek, önálló életre kelnek, és onnan elkezdenek tovább hatni, szétsugároznak. A kiadott szövegek másodlagos virágzása, második élete, például pontyva nyomtatványokban történhet. Ahogy az történt az említett népdalok és mondák néhány népmese szövegével. Megjelenésük után néhány évvel a népdalok és mondák pár mese szövege megjelent ponyva nyomtatványokon is. Nem a szüzsé, nem a típus, szó szerint ugyanaz a szöveg. Miért érdekes ez? Mi ennek a tétje? Ehhez először nézzük meg azt, hogy mi az, hogy ponyva mese. Ponyvamesének azokat a ponyvanyomtatványokat nevezem, amelyek a kora újkortól kezdve cirkulálnak Európa szerte. Néhány laposak szerző megjelölése nélkül jelentek meg, olcsóak, igénytelen kiállításúak, ám gyakran illusztrációval ellátottak. Olcsosságuk révén pedig az alsóbb társadalmi néprétegekhez nagyon hamar eljuthatnak. És könnyű belátni, hogy ezáltal a mesei szüzséket hordozó ponyvanyomtatványok az alsóbb néprétegek meseismeretét nagyon korán felülrétegezhetik. Tehát ez a tétje a dolognak, hogy a népmese és a ponyvamese oda-vissza hatott egymásra. A továbbiakban egyetlen mesegyűjtőt szeretnék egy kicsit alaposabban bemutatni. Kazinczy Gábor, Kazinczy Ferenc oldalági leszármazottja. Kazinczy Gábor elsősorban politikus volt, országgyűlési képviselő, költő, műfordító is volt, történeti források kiadójaként is ismert. De most nem ezért érdekes elsősorban. Egyébként egy nagyon szép férfi volt, ahogy a fennmaradt ábrázoláson is látszik, de még csak nem is emiatt tartom érdemesnek kiemelni az ő alakját. Kazinczy Gábor a magyar mesekutatásnak egy fehér foltja, noha
teljesen nyilvánvaló, hogy évtizedeken keresztül az ő munkásságában nagyon masszívan jelen volt a népmese, a népmesével való különböző foglalatosság. Kazinczy Gábor egyrészt kiadott mások által gyűjtött népmese szövegeket. Például Gál György mesegyűjteményét rendezte sajtó alá, például Majláth János mesegyűjteményét adta ki. A mesekiadó Kazinczy Gábor ezentúl kidolgozott egy nagyon érdekes, a korban unikális koncepciót. Népmese sorozatot tervezett. 4 kötetben 100 külföldi nép meséjét tervezte magyar nyelven közreadni. Sajnos ez a terv nem valósult meg, bár Toldi Ferenccel nagyon sokat dolgoztak ezen, együtt dolgozták ki ezt a koncepciót. Elkészültek a fordítások, melyek az akadémiai kézirattárban fenn is maradtak, legalábbis ennek egy jó része körülbelül 50 meseszöveg. Azonban csak néhány folyiratos közlésről tudunk. Illetve a finn népmeséi megjelentek egy kis kötetben. Talán nem véletlen, hogy pont a finn népmeséket adta ki, hiszen a kis nemzeti lét túlélési stratégiájára lehetett ez példa a korban. A diagramon az látható, hogy Kazinczy Gábor milyen forrásokból dolgozott. Különböző európai mesegyűjteményeket vett alapul. Különösen egy német gyűjtemény, Kletkének a gyűjteménye volt nagy hatással rá, és ezt használta főforrásként. De a folklorisztika számára elsősorban azért kell, hogy érdekes legyen Kazinczy Gábor, mert ő meséket is gyűjtött. Már a szabadságharc előtt kapcsolatban állt Erdély Jánossal, akinek jó barátja volt, és folklorszövegekkel segítette erdélyi gyűjtését. Később Ipolyi Arnold is sok szempontból segítsége, sok szempontból támogatója volt Kazinczy Gábor folklorgyűjtésének. Szabadságharc után Kazinczy a Borsod megyei Bánfalván keresett magának menedéket. Bánfalva és környéke, ma Bánhorváti, Tardona, Úpony, Dédes-Tapolcsány környékén Kazinczy Gábor egy nagy arányú gyűjtést hajtott végre a korban. Ez az ő mesegyűjtésének legkiemelkedőbb eredménye. Körülbelül 100 szöveget jegyzett le. A korszakban viszonylag jól adatolt volt ez a mesegyűjtés, azt is tudjuk, hol rögzítette a szövegeket, sok esetben az is fennmaradt, hogy kitől rögzítette ezeket a szövegeket. Talán azért esett erre a vidékre a választása túl azon, hogy ismerős volt a környéken, mert a néprajzi szakirodalom a Bán-patak keleti vonalában jelöli meg a Palóc-Barkó határt. Tehát ezen a területen talán a nyelvjárás miatt is érdekesebbnek tűntek a szövegek. Kazinczy Gábor nem csak maga gyűjtött, hanem gyűjtetett is református gyűjtőhálózat segítségével. El kell mondanom, hogy ebből a nagy arányú gyűjtésből mindösszesen 3 darab meseszöveg jelent meg a 20. században, tehát a korpusz nagy része, szinte mondhatjuk azt, hogy teljes egészében kiadatlan. Kazinczy életművét azért tartottam fontosnak felvillantani, mert benne jól összegződik az, hogy a korszak mesegyűjtésében minden és mindenki egymással kölcsönhatásban állt. Ahogy Toldi Ferenc, Ipolyi Arnold, Erdély János, a szellemi és kulturális elit más tagjai is szervesen beilleszkedtek ebbe a mesei kapcsolathálóba, ahogy a politika és a népköltészet összefüggött, ahogy a mesekiadás, a mesefordítás és a mesegyűjtés összefüggött az ő életművében. Ez szerintem nagyon érdekes. Illetve még egy nagyon fontos dologra figyelmeztet, emlékeztet engem legalábbis folkloristaként Kazinczy Gábor munkássága, méghozzá arra, hogy a 19. századi történeti mesekutatással foglalkozók számára mennyire nagyon sok elvégzetlen feladat van, mennyire sok kiadatlan kézirat van, kiadatlan és feltaratlan mesekézirat van, amelyekkel foglalkoznunk kell. Az előadás összegzéseként annyit szeretnék még elmondani, hogy az ellenőrizhetetlen szájhagyománnyal szemben egyfajta stabilabb folklorisztikai szövegfogalom alkalmazása, illetve a mesék írásbeli vándorlás történetének módszeres vizsgálata talán más megvilágításba helyezheti, talán új fénybe helyezheti a 19. századi népmesékről való eddigi ismereteinket. Köszönöm szépen megtisztelő figyelmüket! A
Mindenki Akadémiája ön előtt is nyitva áll. Várjuk előadók és nézők jelentkezését is. Legközelebb Balogh László, a Zászló Múzeum alapítója lép a színpadra, hogy bemutassa a zászlók eredetét és több ezer éves hagyományát. Csak Bot és Vászon címmel előadás a Mindenki Akadémiájában.